Sziasztok! Kocsis János, Whisky Cave Room, újra rég volt hosszabb epizód, egy ilyen 5-6 percben pár dologról muszáj beszélnem, mert ugye a TikTok csatornámon törölték a nagyfiókot, és onnan lekerült ez a videó, és sokan elfeledkeztünk róla. Szóval a legeslegelső, amire mindenkinek felhívnám a figyelmét, tart még mindig a nyereményjáték, ahol egy 90 ezer forintos Blantons Goldot lehet nyerni dobozával. Ez nem kell más csinálnotok, csak osszátok meg a videókat, és ha elérjük a 10 000 követőt, akkor oda ki fogok rakni egy videót, ahol majd oda kell azt írni, hogy megvolt, és akkor az összes komment előtt be fogom rakni egy sorsolóba, és egy szerencsés nyerhetett 10 000 vagy egy 90 ezer forintos whisky. A másik, amiről nagyon beszélnünk kell, ugye, hát kijött az első kiadásom még tavaly pont egy éve, és akkor a sikere volt, hogy elment mind a 320 palackának, nagyon örültem. Ugye ki van a második whiskym, ebből is elment már több mint a háromnegyede, egy ilyen 20 pár palack maradt igazából csak a Premium Drinksnél. Ez még limitáltabb, csak 229 palack volt belőle. Ezt Kopenhágában csináltuk, de viszont amiről beszélni kell, és itt ez a videó, az méghozzá a Whisky Cave Room harmadik kiadás. Itt van már Európában, már csak Hollandiából várjuk a Vámszabad raktárból, hogy beérkezzen Magyarországra. A DRS-hez már belettek küldve az üres üvegek, szóval a Remus Indianából az MGP csinálta nekem, ez egy közel 6 éves, szóval 5 év, 11 hónapos whisky, szóval ezért nem tudtuk rájönni, hogy 6 éves. Ez egy high rye bourbon, szóval 51% kukoricát tartalmaz, 49 rye-t, de van benne egy 10% más is, csak az nincs ráírva, az amúgy egy malted rye, ami miatt még édesebb és taninosabb lett a vége. Ebből összesen 212 palack lesz, ha jól tudom, nem, 16, igen, 204, bocsánat, 204 palack, mert ugye mínusz a DRS miatt, meg még 4 nálam. Szóval 204 lesz forgalomba összesen, és a Premium Drinks-t ugyanúgy elő lehet majd rendelni. Szóval lesz majd videó, kövessetek TikTokon is, ki fogom rakni, mikortól lehet előrendelni. Karácsonyra egy nagyon jó ajándék lesz, főleg, hogy ez is egy kesztrenk, hordóerős, nem lesz olyan ára mindennek, ezt elmondtam többször is, ez azért 69, majdnem 70 ezer forint, Kopenhágában készült, magyar hordókat használnak, 120-150 éves fából csinálják a hordókat, dán árpa maláta, ami alapból drágábbba kerül, hibrid lepárlótek, mivel egy évben 400-500 hordót töltenek csak fel, szóval ezért nagyon unik, és ezért nagyon egyedi és ritka amúgy a Kopenhága, és nagyon egyedi, komplex ízeket lehet benne érezni, és hát sok mindent el lehetne mondani, de akkor a videó nagyon hosszú lenne. De ami nagyon fontos, ő viszont 100 euró alatt lesz biztos, szóval 40 ezer forint alatt leszünk. 30 és 40 között leszünk, 33, 34, 35. Még nem tudom pontosan, de már nagyon közel vagyunk, finishbe vagyunk. És a negyedik kiadás, arra még nem mondhatok semmit, az február 11-én fog megjelenni. Utána egy nagyobb szünet lesz szerintem majdnem őszig. Biztos, hogy ez így lesz. Szóval most még van... A kettesből tudtok rendelni, aki gyűjti, és össze szeretne rakni egy szép gyűjteményt majd a sorozatból, és netán mondjuk egy 10-15 év múlva, amikor már több kiadás van Magyarországon, és el szeretnétek adni egybe, akkor ez egy nagyon jó befektetés is tud lenni. De a mindig azt mondom, a whiskyt inni kell, szóval nálam úgy van mindig, hogy egy a polcra egy megbontva, itt azért ezből több van a elrakva a kis raktárba, és a polcon mindig csak egy van bontva, de ez egy olyan egyedi single malt, amit nem isztok minden nap. Tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, kérlek titeket, már csak azért is, mert valaki fog nyerni egy Blantons Goldot, és nagyon szeretném még karácsony előtt ezt kisorsolni, szóval ez csak rajtatok és rajtam is múl, de rakocsgatom folyamat fel a short videókat és a nagy videókat is, és hamarosan, mert már kérdezte valaki, hogy mikor jön a harmadik, én amúgy nagyon örülök ennek, hogy többen is kérdezik, mikor jön a harmadik, mikor jön a következő kiadás, szóval látjátok, hogy azt, hogy mennyi munkát, energiát rakok bele, mennyire szeretitek, nem csak valami pancsolmányt kirakunk, hogy keressünk rajta, vagy bármilyen, főleg, hogy az első három kiadáson nincs is profit.
Szóval ezeket úgy tudjátok szinte megvenni, hogy ár, nincs rajta plusz árésünk. Szóval tényleg a Remus is még nagyon örülök, hogy lesz egy bourbonom is. Szóval két single malt után egy bourbon lesz, a negyedik is annyit elárultok, egy single malt lesz, és egy nagyon exkluzív finishbe lesz. Fog jönni még jövőre még egy bourbon whisky, de ennyire nem akarok előre menni. Februárban a First Craft Beer-től fog kijönni az első söröm is, az egy stout sör lesz, amit az első Pinot Noir keszkes finishbe raktunk bele. Szóval nagyon-nagyon sok izgalmas dolog jön, a szivart még nem akarom előni, de folyamat fogok információkat mondani róla, hogy a magyar whisky kultúrát, közösséget és az italkultúrát fejlesszük. Szóval ne az legyen, hogy be akarjunk rúgni minden nap, vagy minden hétvégén, vagy egy hónapban többször, hanem egy minőségi társaságban minőségi italokat kultúráltan fogyasszuk, és akár egy-egy whisky után, sőt minden whisky után egy-egy pohár víz, hogy hidratáljunk, és ne az legyen tényleg, hogy úgy megyünk el, hogy fú, nagyon berúgtunk, nem volt jó az az este, hanem tök jó tudtunk beszélgetni a barátokkal, akiket réget láttunk, családtag, egy szülinap megünneplése, bármi ilyesmi. Tudom, sok lesz a fikázás, mert Magyarországon ez nagyon nehéz kialakítani, de én azt vettem észre, hogy az utóbbi időben azért nagyon sok száz ember ezt megfogadta tőlem, nagyon örülök ennek tényleg, és azt is, hogy a whisky kultúra és a közösség egyre jobban fejlődik. Tényleg, szerintem ez egy rövidebb videó lett, hamarosan fogok jönni egy-két hosszabb videóval majd, mind akár a Poánnál mit csináltunk egy ilyen rövidebb videót, és a többi. Szóval kövessetek, like, legyen meg a 10 000 feliratkozó még idén, és valakinek ugyanakkor a mosolya, mint most, ki fogom sorsolni ezt a whiskyt, és ugyanolyan boldog lesz vele, mert tudom, nagyon sokan nem vesztek 90 000 forintért whiskyt, én veszek befektetés miatt, és ez valaki az oda kerül a polcra, biztos többet fog érni. Szóval később, ha nem innál meg esetleg, ha meg megissz a barátokkal, ez egy top 1-es bourbon, nagyon komplex, nagyon lágy, és minden olyan, ami el lehet róla mondani. Szóval köszönöm még egyszer utoljára, hogy itt voltatok, lájkoljátok ezt a videót, ha tetszik, és iratkozzatok fel a YouTube csatornámra. Sziasztok!